Tisztelt hallgatóság! A szemeszter első előadásán szövettanból a szájüreg, a nyelvüreg és a nyelv szövettan a témakör lenne előadva. Azonban, mint ahogy látják az első két ábrán majd, nagyon fontos anatómiai terminust is szeretnék bevezetni. Az első fél év során két funkcióról tanultak eddig az idegek kapcsán. Az egyik volt a haráncsikolt izmoknak a szomatomotoros beidegzése. Az ábrán ez pirossal látszik, illetve az első pontban említettem ezt meg. Amikor a központból, ebben az esetben a gerincfelő előső szarvából kilépő neuronok axonjai belépnek az előső gyökérbe, majd a nervus spinalisba, és onnan vagy az előső, vagy a hátsó ágon keresztül, tehát rámuszon keresztül mennek direktben a célszervhez. Tehát ebben az esetben, mint ahogy látják, az a táblázatban is nincsen szinapszis, és az effektor az egy motoros véglemez lesz, amit majd a fél év során szövettanból fognak látni. A másik funkció, amit tanultak, a bőrnek a beidegzése volt, az pedig kékkel látszik, és a hármas pontban jelöltem, az úgynevezett szomatoszenzoros funkció. Ez a gerincfelő szintjében a sejttestet tekintve a hátsó gyökiduszban található, a perifériás nyúlvány jön a receptorok felől, tehát a bőrből valahonnan, megint lehet vagy a hátsó, vagy az első száron keresztül belép a nervus spinalisba, majd ez a hátsó gyökér felé veszi az utat, és a centrális nyúlvány fog belépni a gerincfelőbe, és majd a harmadik fél év során megtanuljuk, hogy hogyan végződhet. Ebben a fél évben azonban a zsigerekről lesz szó, mind anatómiából, mind szövettanból, és ezért újabb típusú beidegzésekről és funkciókról az idegek kapcsán kell megemlíteni dolgokat. A második pontban jelöltem az úgynevezett visceromotoros funkciót, ami egy akarattól független, szemben az előzővel, ami akarattól függő volt, akarattól független funkció, és a sima, illetve szívizom kontrakcióját eredményezi, azt szabályozza, valamint a mirigyek szekrécióját, ezért van, aki ezt szekretomotorosnak is nevezi. Nagyon fontos különbség, hogy az út során egyszer van átkapcsolás, tehát van egy szinapszis, ennek megfelelően egy pre- és egy post-ganglionális axonra lehet osztani a nyúlványokat. Itt az ábrán lehet látni, hogy a gerincfelő szintjében, majd tanuljuk később, a torakális szakaszon van a szimpatikus kiáramlás, egy külön oldalsó szarból jönnek ki, vagy ott találhatók a perikárionok, és az axonok, ezek is belépnek az első gyökérbe, egyébként ez mind a két oldalon érvényes, majd a nervus spinalison keresztül bemennek az első szárba, ez egy fontos dolog lesz majd később a fél év során, és aztán valahol, vagy a szimpatikus duszláncba, vagy pedig később szinaptizálnak valahol, tehát mindig kell egy átkapcsolásnak lenni. A preganglionsos, tehát feketével, és utána a posztganglionsos pedig zölddel van jelölve, és aztán a cél az vagy simaizom, vagy lehet szívizom is, illetőleg mirigy. Az effektor is különbözik majd, ez a vegetatív alapfonat lesz, majd a harmadik fél év során tanulnunk róla. És aztán van egy negyedik funkció, és a zsigereknek is van érzőbeidegzése, visceroszenzorosnak nevezzük, azonban a morfológiája ugyanolyan, mint a szomatoszenzorosnak, ezért ugyanúgy kékkel van jelölve, gyakorlatilag megegyezik az előzővel, együtt is találhatók a sejtestek, és a kezdet különbözik, a perifériás nyúlványok nem a bőrből vagy az izomból jönnek, hanem a zsigerek, illetve az erek falából, ott elhelyezkedő receptorokból. Ami miatt azonban ezt bevezettem, az nem csak ez az két új funkció, hanem a külföldi könyvek kicsit cizellálnak, és a szomatomotorost is továbbosztják, ami aztán okozhatja a problémát, ugyanis tanulunk majd a fél év során a garat ívekről és abból származó haráncsikolt izmokról, és az ide tartozó agyidegek kapcsán egy másik funkció lesz megnevezve, ezeket bizonyos könyvek nem szomatomotorosnak vagy szomatikus FNS-nek nevezik, hanem specifikus visceromotoros funkciónak, vagy branchiális FNS-nek utalva a kopótyú vagy garatívekre. Azonban ez is egy direkt kapcsolat, tehát itt sincs szinapszis, tehát ugyanúgy pirossal lenne jelölve az előbbi ábrámon, csak ugye ez a gyerekekhez kötött, és ennek is motoros véglemez lesz a végső effektora. Ha ezt specifikus visceromotorosnak nevezzük, akkor az előzőt,
a második pontban, itt is itt van jelölve, amely tehát akarattól független funkció és a sima izmokhoz vagy a mirigyekhez megy, azt általános visszaromotorosnak nevezzük, hiszen ez különbözik, mert van itt szinapszis. Ugyanígy az afferensek között is, bár a morfológia ugyanaz, különbséget lehet tenni, ha finomabban akarjuk ezeket részletezni. Az előbb említett bőr és izomreceptorról van, tehát a szomatoszenzoros funkció, a zsigerek és erekfalából, a receptorokból a viszceroszenzoros funkció, itt most elmondanám, hogy baro, kemo, ozmoreceptorok például, amelyek ide tartoznak, de vannak különleges szomatikus afferensek is, a nervus opticus és a nervus vestibulo cochlearis, tehát a 2-es és a 8-as agyidek kapcsán, valamint a bizonyos könyvek az ízlelőbimbókból eredő információt, a visszeroszenzoros információt specifikus visszeroszenzorosnak nevezik, így aztán az előző, az pedig általános visszeroszenzoros lesz. Na, ezen bevezető után most ténylegesen a szövettanra térnénk, és itt látják általánosságban, hogy a szájöreg hámja, hiszen erről lesz szó, több rétegű, el nem szarosodó laphám. Ennek a rétegeit ugye az előző fél év során tanulták. Legalul egy sötétebb, bazofülebben elhelyezkedő réteg a stratum basale, ezen sejtek szaporodnak. Fölötte több sorban lesz a stratum spinosum vagy stratum poligonale, ami desmoszómáival tüskés formát ölt. És a legfőső ellaposodó réteg lesz a stratum planocellulare. Ugye tanultuk, hogy ez a típusú hám a külvilágból a belső csatornák irányába való átmenetnél jellegzetes, tehát itt is ugye a külső bőr felől indulunk és belépünk a szájüregbe. Tehát még itt nagy a mechanikus igénybevétel, ugye gondoljanak a rágásra például, és ezért fontos, hogy a hám erősen rögzüljön az alatt lévő kötőszövethez. Ezeket a kötőszövetes papillák fogják biztosítani. A hám alatti kötőszövet túlsan erezett, ezért a nyálkahártya inkább piros, mint rózsaszín. Szeretném kihangsúlyozni, ugyan az ábrán nem látszik, hogy itt a nyálkahártya, amiről szó lesz a zsigerek kapcsán, két fontos rétegből áll legalább. Lesz egy hámborítás, epitélium mukózé, és az alatt lévő kötőszövet, ami lamina propria mukózé lesz. Majd a gyomorbéltraktus kapcsán lesz egy harmadik réteg is, egy kis simaizom, ami jellegzetes lesz, de máshol ez nem fog előfordulni. Gyorsan gyógyuló sebek jellemzik a jó erezettség miatt, és ugyan a képen nem látszik, nyálkömérjek találhatók benne, szerózus vagy mucinus nyálkömérjek, ugye ezekről tanultak az előző fél év során ugyancsak. Szövettamból szeretném kihangsúlyozni, mivel nincsen szarú réteg, nem lehet a bőre jellegzetes mirigy ezen a területen, tehát nincs benne fagyúmirigy, verejtékmirigy vagy illatmirigy. Az ajak lesz az első metszetünk, a lábium, oris, amelynek három rétege van a hámborítás alapján. Kívül lesz a pars cutanea, ami a külső, tehát a kültakaróra jellemző hámot mutatja, több rétegű elszarosodó laphámmal, benne szőrtűszökkel, illetőleg a bőre jellegzetes mirigyekkel. Vannak benne verejtékmirigyek, ezen nagyítás mellett ezt nem lehet kivenni, vannak benne fagyúmirigyek, ez azért látszanak valamennyire, ugye a szőrtűszőhöz aszociáltan vannak, és ezen a tájékon nincsen a harmadik mirigy, bőrmirigy, az illatmirigy. Ugye itt jelöltem, emlékeznek az előző fél év során, hogy a verejtékmirigy, amely egy felcsavarodott tubulózus mirigy, merokrin szekrécióval bír, a holokrin mirigyek, a verejtékmirigyek, vagy a fagyomirigyek pedig holokrin szekrécióval működnek. Aztán jön egy középső rész, a pars intermedia, vagy ez lesz ugye a rubarlábé, tehát az ajakpír. Itt is még elszarosodó laphán van, de már gyengén elszarosodó, és magas kötőszövetes papillák jellemzik, vékony a kapilláris, ami a kötőszövetben van, fölött elhelyezkedő hámréteg, ezért áttűnik a vérnek a színe, tehát ettől lesz ez a piros szín az ajakra jellemzően. Ezen a területen nincsenek például mirigyek. Aztán befelé fordulunk, és ez már a szájüreg felé tekint, ez lesz a pars mukóza, amire tehát több rétegű el nem szorosodó laphám lesz a jellemző. Itt ugyan a foton nem látszik, de lehetnek benne nyálkömérjek, ebben az esetben ugye szerózus és mucinus nyálmérjekről beszélünk, amelyek merokrin szekrécióval működnek. Ugye vannak funkcionális vonatkozása is az ajaknak, ahogy említettem, nincsen benne mirigy ezen a területen.
középen legalábbis, tehát a rubarlábai területén könnyen kiszárad, ezért találtak ki különféle trükköket ennek nedvesítésére. Aztán fontos tudni, hogy gazdagon innervált, mind érző, mind motoros beidegzést tekintve az ajak, tehát sok idegátmetszetet fogunk benne látni, érdemes ezt megnézni majd a metszeten. És hát aztán vannak olyan betegségek, amelyek kifejezetten ehhez asszociáltak, például a herpesznek egy típusa, a herpes labialis, ugye nyilván hallott mindenki róla, hogy a vírusok a ganglionokban helyezkednek el, ebben az esetben ugye ganglion trigemináléről beszélünk, és helyenként stressz vagy valami más faktor következtében ezek fellángolhatnak. Az ajak közepén, tehát a metszetünknek a középső részében haráncsíkot izmot látunk, ez lesz a musculus orbicularis oris, ezt majd a harmadik fél évben fogjuk kiboncolni, mert a mimikaizmokhoz tartozik, rendkívül jól beidegzett ez is, tehát ez is mutatja a sok idegátmetszetnek az okát, tehát nem csak a szenzoros innerváció az ajaknak, hanem a motoros is, és hát ugye ezzel kifejezhetjük érzéseinket. Nem régen volt ugye az emlékezetes futball Európa bajnokság, ahol a magyarok a portugálokkal játszottak egy emlékezetes mérkőzést, és mindig mi vezettünk, amiknek következtében, ugye nem beszélek arról, hogy volt benne némi szerencse is, ugye az egyik az öröm, a másik meg a szomorúság vagy a frusztráció kifejezésre utal az ajak mozgását tekintve, ugye az egyik mögött Dzsudzsák Balázs, a másik mögött ugye Ronaldo található. Ugye mi magyarok ezt, hát hogy is mondjam, különös érzelemmel éltük át annak idején. Az ajaknak az egészséges színe az piros. Tehát amikor a közelben lévő, tehát a hám alatt áttűnő erek vér színe piros színt mutat, akkor ugye megfelelően oxigenizált a vérünk, tehát ez mutatja a keringésünk normális voltát. Azonban bizonyos szituációkban, például a szív problémáknál, majd tanuljuk földéstan során, nem megfelelően oxigenizált a vérünk, és akkor ilyen cianotikus formában jelenik meg az ajak színe, kékes lesz. Ugye ez lehet egyébként nem csak az oxigén hiánya miatt, hanem a külső hőmérsékleti csökkenése miatt is, amikor fázunk, vannak különleges berendezéseink, amivel csökkentjük a periférián a keringést, és attól lesz ez a cianotikus forma, de elsősorban a betegségekre kell gondolni. A nyelv a következő témakörünk, és makroszkóposan mutatnám be először a nyelvnek a részeit. Amit itt fönt látunk, felső nézetből ez a dorsum lingvé, tehát a nyelvhát, van egy alsó felszín és a facies inferior, majd azt később látjuk. És a hátsó felszínen, tehát a dorsumon két nagy részt lehet megkülönböztetni, van egy első kétharmad, amit úgy hívunk, hogy corpus lingvé, és van egy hátsó egyharmad, ami radix lingvé. A kettőt egy V alakú barázda, a sulcus terminalis fog elválasztani. Ez fejlődéstanból lehet érdekes, körülbelül itt volt a membrana buccofaringea tapadása, ettől előrefelejtett ektoderma, mögötte endoderma borítású hám található. A sulcus terminalis előtt jól látszik egy sorban, nagy kiemelkedés, ez az egyik papilla, a papilla cirkumvállátéknak a sora lesz, majd erre visszatérek. Szövettanilag azonban máshogy nevezzük ezt a két területet, a corpus lingvé lesz a pars papillaris, tehát a papillák miatt, mert nem csak ezek a nagyok, hanem apróbbak is lesznek egész területen, hátul pedig a mandula, a nyelv mandula elhelyezkedése miatt, amelyik itt található bent, ez lesz a pars follicularis. Na, tehát a dorsum lingvére általánosságban jellemző, hogy érdes, mert vannak extra kitüremkedései az alatt lévő kötőszövetnek, ezt hívjuk papilláknak, és ez több, mint a kötőszövetes papilla. Kötőszövetes papilla az körülbelül csak ez volna, ez a többi papilla, ami följebb emelkedik az eredeti hám felszínen, úgy mondjam, ezek lesznek ezek a bizonyos nyelv papillái. Tehát az epitéliuma, mint a szájüregben általában, több rétegű, el nem szarusodó laphám, és alatt említettem, hogy a kötőszövetet általában lamina propriának nevezzük, hogyha nyálkahártyáról van szó.
Az alsó felszín azonban, és a felemelt nyelvnél látszik, itt van ugye a nyelvcsúcsa, az apex, alsó felszín van egy nyelvfék, amit frenulumnak nevezünk. Ez egyébként sima, tehát az alsó felszíne, nyelvkártya borítja ugyancsak, és itt a frenulumnak a két oldalán, alul a tövénél, megemlíteném ezt a bizonyos caruncula sublingualist, szeretjük kérdezni az anatómia vizsgán, ugyanis ezen nyílik a glandula submandibularisnak a kivezető csöve, valamint a glandula sublingualisnak a fő kivezető csöve. Az első kétharmadnál, tehát a nyelv testénél, vagy szövetlenül a pars papillarisnál a következő papillákat lehet megkülönböztetni. Papillae filiformes, ezek ilyen apró fonalszerű papillák, két oldalt találhatók, ezek általában elszarosodnak ráadásul a tetejükön, és ezekben nincsenek ízlelő bimbók, tehát ezek nem ízérző papillák, mint a másik három, csak mechanikus szerepe van, ezek tehát tapintó papillák. Van a papillae fungiformes, amelyek gomba alakúak, tehát itt például látunk egy nagyobbat kiemelkedni. Ennek oldalában, bár ezen nagyítás mellett nem látjuk, vannak kis foltok a hámban, mint itt is, csak ez már egy másik papillatípus. Ezek az ízlelő bimbók, és a következő, tehát a papillae vallatae, vagy circumvallatae, ezt az előbb mutattam, egy sorban található véalakban, ezek a legnagyobbak, a legjobban láthatóak, ezek is ízlelő papillák, hiszen ízlelő bimbók találhatók oldalt a hámban, és a nyelv oldalán pedig papillae foliatae, tehát ilyen nyelv, levél alakú papillák fordulnak elő. Tehát az első az tapintó papilla, a másik három az ízérző papilla. Szeretném kihangsúlyozni, nem azt jelenti, hogy csak ezen a részén a nyelvnek érzünk ízeket, tehát nem kell papilla feltétlenül az ízérzéshez, csak ízlelő bimbó kell hozzá. Ami van egyébként a nyelv gyökben is, meg aztán hátul, majd a folytatásában a vallekulák, sőt, mi több a gégebemenetnél is. Na, tehát a papillae filiformesek, ezek az apró fonalszerű kis papillák, ezek elszorosodik a tetejük, tehát érdessé teszi a nyelv felszínét, főleg állatoknál van jelentősége a táplálék felvételében, mozgatásában a szájüregben. Mert egy kis reszelő úgy néz ki, scanning elektromikroszkopos képen. A filiformes, tehát ugye megvan emberben is, tehát itt oldalt helyezkednek ezek el, ezek nem annyira szorosodnak el emberben, metszetenkben hiányozhat esetleg ez a szarú réteg, de néha lehet ezt jól látni. Tehát sok idegvégződés van, hiszen itt is vannak receptorok, de ezek mechanoreceptorok, tehát tapintási funkcióval bírnak. A nyelv egy rendkívül fontos szenzoros szerv, majd látni fogjuk a harmadik fél év során, hogy mekkora reprezentáció van a szomatoszenzoros kérekben, de egyébként a szomatomotorosban is. A papillae fungiformesek nagyobbak. Ha megnézi tükörben a nyelv első kétharmadát, akkor ilyen kis piros göbök formájában látszanak, random elhelyezkedésben, és mind oldalt, de bizonyos könyvekben fölül a hámban elhelyezkednek az ízlelő bimbók. Itt például ezen a metszeten fölül lehet látni, ami metszeteinkben inkább majd oldalt lesznek. A papillae vallatae vagy circumvallatae-t említettem, a sulcus terminalis előtt egy sorban találhatók, jó nagy, ugye körülárkoltat jelent, 10-12 található belőle, és ezeknek az oldalában, a hámban látunk világosabb foltokat, ezek az ízlelő bimbók, és jellegzetesen nagy mennyiségű nyálmirigy csatlakozik hozzá, amely a kivezető csövével benyílik ezekbe a barázdákba, és ugye lemossa az ízanyagot, hogy képesek legyünk újra érezni az ízeket, tehát ezek a funkciói, ezeket a mirigyeket, amelyek szerózus nyálmirigyek elsősorban, ezeket Ebner mirigyeknek nevezzük. A papillae foliatae a nyelv oldalán találhatók, és csak demonstrációt látunk majd a metszetek kapcsán belőlük, itt is vannak egyébként mirigyek. Egy papilla egyébként ennyit jelentene a két mélyebb bevágás között. Látjuk, hogy az egész nagy lesz egy nagy kiemelkedés, és vannak szekundér papillák, ezek felelnek meg az eredeti kötőszövetes papilláknak, amit tanultunk. Az ízlelő bimbókról, vagy más néven calliculi gustatorikról annyit mondanék, hogy tehát világos foltok formájában látszanak a hámban, és fontos különbség a kötőszövetes papillával szemben,
hogy ott ugye a hámot maga előtt türemítve a stratum bazale, mint bazofil sejtréteg látszanak körülötte, itt azonban nincsen ilyen, csak egy világos folt lesz benne a hámban. Kétfajta, elsősorban kétfajta sejtet látunk, az egyik lesz a receptor sejt, kerek sejtmaggal, és a másik pedig a támasztó sejt, kicsit oválisabb sejtmaggal. Nem látszik nagyon, de itt van a felszín egy kis nyílással, amit pórusznak nevezünk, pórus gustatoriusnak, és a receptor sejteknek a nyúlványai képesek följönni ide a felszínre, és ugye itt képesek megkötni az ízanyagokat. Ugye tanultuk, hogy négy fajta klasszikus íztípus létezik, ezek azonban nem korrelálnak a különféle papilla típusokkal, szeretném kihangsúlyozni. Ugye elő van az édes, hátul a keserű ízézés, és oldalt van a sós és a savanyú, azonban ide betettem az ötödik típust is, a fémes vagy umami íztípust. Ugye itt közben reklámozom a norvégok kedvenc csokiát. Na, akkor haladva tovább, egy összefoglaló ábra szeretne lenni arról, hogy mit nézenek meg a metszetekben. Érdemes gyakorolni a hám rétegeit, hám típusokat, aztán a különféle kötőszövetes elemeket, ugye benne a nyálmirigyekkel, végkamrával, illetve kivezetőcsővel, az ereket lehet gyakorolni, az erek típusait, hiszen az előző fél év során ez már közel volt a vizsgához, tehát nem sok időnk volt ezt gyakorolni. Az idegrostokat felismerni, és hát helyenként lehet látni benne nyirok-tüszőket is, logikus, hiszen közel vagyunk a külvilághoz, várhatóak az antigének kintről, amit szűrni kell. A Radix Lingvae mutatja mindjárt ezt, tehát ez a nyelv hátsó egyharmada, szövettanulag ez a pars follicularis, tartalmazza a nyelv mandulát, a tonsilla lingualist, ami tehát egy új fogalom lesz, be is kell vezetnünk, bár Gasztner Balázs kollégám fog majd erről részletesen beszélni a nyirokszervek kapcsán. A tonzilla az egy nyálkahártyában lévő nyiroktűző halmazt jelenti, vagy hámmal borított nyiroktűző halmazt. Lehet látni ilyen nagyítás mellett is ezeket az apró, világosabb göböket. Ez már a folliculus lymphaticus, mint latin neve a nyiroktűzőnek, belsejét mutatja a centrum germinativumot, ahol szaporodnak a sejtek, és a körülötte lévő kisebb, sötétebb, bazofilabb rész lesz a korona, ahol már az érettebb sejtek fordulnak elő, majd látni fogjuk, ezek itt a B-limfociták lesznek. Körülöttük pedig majd a T-limfociták a follikuluszok között, ez majd később lesz említve. Na tehát lényeg az, hogy a tonzilla egy nyálkahártyában lévő nyiroktűző halmaz, azaz mindig, ha látnak ilyen nyiroktűző halmaz, meg kell nézni, hogy mi van fölötte. Ha hám van fölötte, méghozzá nyálkahártya hám, akkor tonzilla lesz, és utána tovább lehet disztingválni ezeket. Majd tanuljuk makroszkópiából is, hogy négy fajta tonzillánk van. Kettő a légutak mentén helyezkedik el, az epifarynxban. Ennél fogva nyilván a hámborítása az egyrétegű több magsoros kinocillumos hengerhám lesz kehely sejtekkel, ami jellegzetes a légutak hámjára, láttuk az előző fél évben. És a szájüreg végén, az úgynevezett isthmus fauciumnál lévő tonzillák pedig több rétegű ellenszörsor alaphámborítással bírnak. Tehát még mindig kétfajta tonzillánk van az isthmus faucium környékén is. Az egyik tehát a tonzilla lingualis a nyelv gyök területén, a másik pedig két oldalt, nincs benne a képen, lenne a tonzilla palatina, a szájpad mandula a legismertebb, hiszen ezt szokták leggyakrabban kivenni. Ide írtam a különbözőségeket a kettő között, de majd ezt tanuljuk szövettanból részletesen. A tonzilla lingualis, tehát amiről beszélünk most itt a nyelvgyök kapcsán, három irányú haránycsíkot, izomzatot mutat. Ha ezt látjuk, tehát két haránycsíkot izom hosszában fut, de egymásra merüleges állással, és köztük átmetszetben látjuk a haránycsíkot, izomrostokat, ez jelenti a három dimenzió, akkor biztosan tudom, hogy nyelvből van, hiszen az egyetlen szervünk, ahol ilyen szabályosan rendeződnek el a haránycsíkot, izomrostok. Akár ha nem látom a hámot fölötte, akkor is tudom, hogy a metszet a nyelvből készült. A tonzilla palatina esetében maximum két irányba futnak a haráncsíkotizmok, majd látjuk, hogy miért később. Ez az egyik különbség. A másik, hogy itt a tonzilla lingualisnál sokkal nagyobb mirigy akkumuláció van, ezek muszinus mirigyek, a palatinánál is előfordul mirigy, de kisebb mennyiségben. A harmadik pedig, és az inkább a tonzilla
A palatinára jellemző, hogy ott mély bevágások vannak, úgynevezett kripták, itt ez nem jellemző a tonzillalingvalisra. A nyelv beidegzése és inkább makroszkópiához tartozik, azonban az előbb már említettem a bevezetésnél a különleges terminusokat, ezért ennek kapcsán a nyelv beidegzését megemlíteném, nagyon fontos, és szoktuk kérdezni vizsgán gyakran. Az első kétharmadnak, tehát a corpus lingvének a beidegzése két idegre oszlik. Az egyik a szomatoszenzoros, ez tehát az általános érzőt jelenti a mechanoreceptorokból, termoreceptorok, tehát hőérzékelés, nociceptorokból, mint fájdalomérzékelés. Ezt a nervus lingualis biztosítja, ami a nervus trigeminus, azon belül is a nervus mandibularisnak az ága. Az ízérzést, amit az előbb itt mondtunk, a calliculi gustatori kapcsán, amelyek elsősorban tehát a papillákban van beépülve, a viszceroszenzorost, vagy könyvekben specifikus viszceroszenzorost, a corda tympani biztosítja, ami a nervus facialisnak, tehát a hetes agyidegnek az egyik ága, azonban az elején a nervus lingualis szállítja ezeket a rostokat, és utána válik majd szét a kettő, majd ezt a harmadik fél év során látjuk. Tehát ez első kétharmad. A hátsó egyharmad, tehát a radix lingvének a beidegzése, mind a szomatoszenzoros, mind pedig a viszceroszenzoros, tehát itt ebben az esetben tehát az ízérzést értjük rajta, mind a kettő a 9-es agyideghez, tehát a nervus glossopharyngeushoz kötött, tehát egy ideg idegzőve mind a két módon, és még oda tettem a szomatomotoros beidegzését is a nyelvnek, amit pedig a 12-es agyideg a nervus hypoglossus biztosítja. Ezt megint majd a következő fél évben is tanuljuk. A nyelvrények szövettanáról annyit, általánosságban ugye tanultuk már ezt az előző fél év során, tudjuk, hogy merokrin szekrécióval működik, mind a két típusú nyálmirigy, tehát mind a sötétebb, amit ugye szerózusnak, mind a világosabb, amit mucinózusnak neveztünk. Morfológiát tekintve a nagy nyálmirigyek esetében ezek összetett tubulovalváris mirigyet vagy morfológiát mutatnak. Tehát nézzük meg még egyszer a különbözőséget, bár ezt részletesen kellett tudni már az előző fél évben is. A szervózus végkamrákra a bazofília jellemző, mert nagyobb az RNS tartalma a sejteknek, hiszen fehérjét produkál, enzimeket termel. Itt vannak egyébként feltüntetve, ugye amilázról mindenki hallott, a szénhidrátok bontása már itt elkezdődik. Vannak benne bakteriális, antibakteriális enzimek, lizozin például, ami bontja a baktérium falát, vagy laktoferin, ami megköti a vasat, és így a baktérium szaporodását gátolja. Ugye ezek jellegzetesek a nyálban például. Tehát ezek mind fehérjék, enzimek, és ehhez lévő apparátus az RNS tartalma miatt okozza a bazofiliát, a sötétebb színeződést. Itt alig látjuk a lument, tehát tűszórásnyi lumen van a szerózus végkamráknál, ugye nem is lehet ezt látni, és a sejtmagok általában kerekek. A mucinos végkamra esetében ugye sokkal világosabb a festődés, gyakorlatilag kioldódott a mucin, és nagyobb a lumen, lehet látni, a sejtmagok pedig általában az aljukra, a sejtek aljára nyomottak. A mucinos végkamra nem enzimeket termel, hanem ugye a nyák miatt, amit termel, egy ragadós és nyákosra teszi, mint egy bevonja a száj nyálkahártyáját, és ugye segít a rágás során is ez a nyál. A szervus félholdakról egy pillanatra megállnék, mert sokáig tanítottuk ezeket, hogy Januszi félholdaknak nevezük, azonban úgy tűnik, hogy ezek csak artefaktok. A mucinus végkamra a szövet készítési technika során a mucinus végkamra kinyomja a végére a szervus végkamrát, tehát nem egy átalakulási folyamat, ahogy gondoltuk korábban. Elektromikroszkóppal lehet látni a különbözőséget a két típus között. A szerózusban apróbb elektrodens vezikulák vannak, a mucinusban pedig nagyobb, világosabb vezikulák jellemzőek. Általánosságban mondhatjuk a nagy nyálmirigyekről, hogy kötőszövetes sövényekkel vannak elválasztva. Ezekben futnak az erek, idegek és a nagyobb kivezetőcsövek. És ugye a kétfajta végkamra várható, hogy megjelenik a köztük lévő sövényekben. A részletek előtt a kivezetőcsőről beszélnék valamit, mert itt is valami újat kell majd bevezetnünk.
Eddig csak azt tanultuk, hogy van végkamra, meg van kivezető cső. Azonban látjuk, hogy a kivezető csőnek is vannak típusai. A kezdeti része a kivezető csőnek, ami végkamrák közvetlenül, amiben a végkamrák közvetlenül folytatódnak, ezt úgy hívjuk, hogy ductus intercalaris, ezekre egyrétegű köbhámsejt jellemző. A következő szakasz zölddel jelölve itt az ábrán, a tubulus salivaris, vagy ductus salivaris, ez egyrétegű hengerhámmal bír már, tehát ez nagyobb, mint a fal vastagság, mint a lument tekintve. És ebben érdekes jelenséget látunk elektromikroszkóppal, az úgynevezett bazális csíkolatot. Ez azt jelenti, hogy a sejtmembrán az alsó részén a sejtnek betüremkedik, kettőzeteket képez, és közte a citoplazmában mitokondrium szaporulat van. Ez mindig jellegzetes olyan sejtekre, ahol energiaigény van, hiszen a mitokondriumok több ATP-t termelnek, és az apikális részén a sejtnek, ami a lumen felé tekint, ott pedig ATP-igényes pumpa mechanizmus van. Tehát nagyon fontos az ion koncentráció, megfelelő ion koncentráció beállításához, ezért vannak ezek az enzimeink az apikális részen, és ezek kapják az energiát alulról. Tehát ez a bazális csíkolat jellemző erre a ductus salivarisra, az angolokban, angol nomenklatúra ezt striated ductnak is nevezi. Mind a két típus egyébként még a lebenykéken belül van, tehát ezt ductus intralobularisnak nevezik összefoglalóan. Ez egy intercalaris, tehát egy kis köbhámmal. Ugye látjuk a különbözőséget a színben, ezek a szerózus végkamrák, tehát bazofilán inkább kékesek, ez a mucinulus, tehát gyakorlatilag teljesen világos, és ahhoz képest a kivezető csőnek a hámsejt színe az rózsaszín, a klasszikus eozinofilia, ami a citoplazmára jellemző egyébként. Aztán látunk nagyobb csöveket, tehát ha hengerhámmal borított, akkor ezek már a salivariszok. Ha pedig kilépünk a kötőződés sövénybe, akkor a legnagyobb kivezető csöveket látjuk, amelyek akár több magsorosak is lehetnek, ahogy ezt jelöltem itt, ezeket ductus excretoriusnak, vagy ductus interlobularisnak nevezzük. Tehát ez a bizonyos ductus salivaris, vagy angolul ugye striated duct, ahogy mondtam, elektromikroszkóppal látszik még egyszer ez a bazális csíkolat a nagy mitokondrium szaporulattal, és közte a bazális sejtmembrán betüremkedése kettőzetek formájában, az ion beállítást végzi, és a vége felé haladva a nyálmirigyek, nagy nyálmirigyek típusait szeretném bemutatni, méghozzá a különbözőségükkel. A parotis, glandula parotis, vagy fültőmirigy, ez tisztán szerózus nyálmirigy, tehát erről lehet majd fölismerni. A glandula submandibularis, az már kevert, szerózus és muszus, de szerózus túlsúlya, és a glandula sublingualis, ami nyelv alatt helyezkedik el, az is kevert, de mucinózus túlsúlya. Ezek lesznek majd a jellegzetességei. Mindegyik egyébként, tehát ahogy említettem, összetett tubulováris mirigy merokrin szekrécióval. Na most tehát megnézve a szövettanon, meg kell nézni, látunk-e szerózus és mucinus végkamrát. Ha megnézzük például alul ezt a képet, itt csak szerózus végkamrákat látunk. Ezek a fehér foltok, ezek félrevezetőek, ezek nem mucinus végkamrák, hanem kioldódott zsír. És elég jól kidolgozott kivezető cső rendszer is található. Ez tehát a parotis. Ha ide a jobb felső képre megyünk, látjuk, hogy túlsúlyos szerózus, de van benne mucinus végkamra is, és vannak kivezető csövek, ez lesz tehát a glandula submandibularis. Itt például láttunk intercalaris kivezető csöveket, ez a mucinus, ez meg a szerózus végkamra. A glandula sublingualis is kevert nyálkamrégy, azonban a mucinózus túlsúlya, tehát látni, hogy főleg világosabb végkamrák dominálnak. Itt is lehet látni különbözőséget a szerózus és mucinus között. Érdekes módon ezen a fotón látszik egy duc, ugye? Tehát a idegsejtek sejtestjének csoportja a periférián, ez volt a kritérium a ducnak, vagy ganglionnak, és tudjuk, hogy itt nem lehet érző, ez csak vegetatív duc lehet. Hematoxinózonnal nem látjuk a nyúlványaikat, tehát nem látjuk, hogy ezek multipoláris idegsejtek, de ugye tanultuk róla az előző fél év során. És látunk szép idegátmetszeteket a környezetünkben, ugye ez is logikus. Ha használunk azonban egy különleges festést rá, akkor a mucint ki tudjuk mutatni, és nem világosak, hanem sötétebbek lesznek, ilyen püspök lila lesz igazából a színe a mucinus végkamráknak.
Ez tehát az ünnepelt pasfestés, ugye tudjuk, hogy milyennek a mechanizmus a perjútsav és sifrágás. Annyit szeretnék kihangsúlyozni még, ezt nem szoktuk eléggé kiemelni, hogy a szublinguális mirigyben, tehát a gandula szublinguálisban sokkal kevesebb a kivezető cső átmetszete, tehát gyakorlatilag ez is már segít elkülönböztetni, megkülönböztetni többitől. Ugye nem is látunk például ebben a fotóban egyikben sem kivezető cső átmetszetet. A nyál végezetül, ugye ez inkább már élettan, tehát körülbelül 1-1,5 liter nyálunk van naponta. Ennek nagy részét a gandul submandibularis fogja termelni, valamivel kisebb, tehát 25%-ban a parotis, és a legkisebb, az csak 5%-ban a gandul sublingualis. Ugye összetételében elektrolitek nagyon fontosak. Van egy úgynevezett primér nyál, amit tehát a végkamrák termelnek, de hogy áthalad a kivezető csövön, van egy nátrium visszaszívás kálium csere, ezért kellett ez a bizonyos mitokondrium szaporulat a ductus salivarisnál, és a nyál a végén hipozmoláris lesz. Ugye itt van a pH-ja, és aztán vannak benne szerves komponensek, proteoglikánok, proteinek, ezek ugye a nyáknak a főbb komponensei, enzimek, amit mondtam, lizozim, laktoferin, amiláz, aztán van benne egy nagyon fontos immunglobulin típus, ami kifejezetten a testváladékokra, így a nyárra is jellemző, de ezt ugye a plazmasejtek termelik a háttérben, ez az IgA, és aztán vannak különféle plazmafehérjék is. És aztán van kétfajta szabályozás, ezt a vegetatív idegrendszer végzett akarattól független, paraszimpatikus, ez ugye az emésztést ugye általában serkenti, ez tehát az enzimdús nyálat fogja a vizes nyálat eredményezni táplálkozásnál, a szimpatikus pedig az úgynevezett védelmi nyál, stressz alatt, ez kisebb mennyiségű és viszkózusabb. És köszönöm szépen a figyelmet végezetül.